Köszöntöm nézőinket, Önök a Szentendre Ma hírmagazinunkat látják. Nézzük mai híradónk témáit röviden. Magyar Vöröskereszt, a véradókat ünnepelték hétfőn. Pest megyei ápolási szakmai díjban részesült a SZEI vezető asszisztense. Adventi műsor a Rádió Szentendrén, a várakozás, az igazi ünnep és a bibliai témák kerülnek a középpontba minden vasárnap. Különleges ünnep a véradók napja, az emberség, az emberi szolidaritás és a felebaráti szeretet ünnepe. A véradás nagyszerűsége az önzetlenségben és a szolidaritásban rejlik, abban, hogy erre a vérre bármikor, bárkinek szüksége lehet, és ez egyben bármikor és bárkinek az életét jelentheti. Szentendre is megemlékezett erről hétfőn a Városháza dísztermében. Minden évben egyszer a véradók kerülnek a középpontba, amikor őket ünneplik és ismerik el. Először 1954. november 27-én adományozott a legfelsőbb állami testület kitüntetést a sokszoros véradóknak és kiváló véradó szervezőknek. A Magyar Vöröskereszt 7. kongresszusa határozott úgy, hogy november 27-e legyen a véradók napja, és adjon ismétlődő lehetőséget a véradók társadalmi megbecsülésének intézményes kifejezésére. Idén is Szentendre volt a helyszíne a Magyar Vöröskereszt Pest megyei szervezet által szervezett ünnepségnek. Közel 30 éve kezdődött ez a ünneplés, annak ellenére, hogy majdnem 80 éve véradás szervezés zajlik az országban. A Magyar Vöröskereszt kezdeményezésére 1988 óta ünnepeljük a többszörös véradókat, illetve a véradás szervezőket. Ez egy szűkített ünnepség, ha szabad így fogalmazni. Országszerte november 27-e környékén ünnepeljük a többszörös véradókat. Itt a körzeten belül, Szentendre körzetén belül a mai napon ünnepeljük a közel 5-6 település véradóit. A Magyar Vöröskeresztnek az adventi időszak szinte egybecseng a véradók ünnepével. Azok az emberek, azok a dolgok, amik valami nemes célhoz fűződnek, amik a hétköznapokon túlmutatnak, azokat illik megünnepelni, illik róluk megemlékezni, legalább az év egy napján. Természetesen a Magyar Vöröskereszt igyekszik az egész év folyamán tiszteletét, megbecsülését kifejezni a többszörös, illetve az első véradók számára. Ez a november 27-e környéki idő, ez alkalmat ad számunkra, hogy az adventhez közel kezdjünk felkészülni az ünneplésre, ami a közösségek erejéről szól. November vége felé a véradó közösségeket ünnepeljük, ez egy nagyon erős, összetartó közösség, és azt gondolom, hogy méltán népszerű országszerte. Szentendrén a közel 25 ezres lakossághoz mérten csupán 5%-ra tehető a véradásokon résztvevők aránya. Fontos megemlíteni, hogy az évnek vannak nehezebb időszakai a véradás szempontjából is. Lakosságszám alapján állapítják meg a tervszámokat, illetve az éves donorszámot. Naponta 1800 véradóra van szükségünk ahhoz, hogy a megfelelő mennyiségű vérkészítmény előálljon. Ez átlagosan a lakosság számához képest 5%-nyi véradószámot jelent. Szentendre ezen a téren nagyon jól teljesít. A közel 25 ezres lakossághoz mérten nagyjából egy olyan erős 5%-ra tehető a résztvevői létszám. A nehézség inkább a periódikusságban rejlik, a szezonalitásában, amikor nyáron szabadságra mennek az emberek, illetve ünnep környékén az elfoglaltságuk révén picivel nehezebb bevonzani őket a véradó eseményekre. Többen jelen voltak a rendezvényen az aktív véradók közül. Hát az ember már úgy adományban nem tud sokat teljesíteni. Mindamellett én ezt szociálisan úgy érzem, hogy ezt, ha valaki meg tudja tenni, és egészségére nem káros, akkor tegye meg. 60 tiszta véradás és 3 plazmás, tehát felezéses. Most már olyan 25-30 körül vagyok a véradások számára, úgyhogy de ezt már régóta nem számolom. Személyes motivációm is van, vagy a párom besebeteg. Idén nyáron is volt két adag vér, amit kellett kapnia, meg nekem van, akinek meg kell.
A Magyar Vöröskereszt a véradás mellett küldetésnek érzi az első segélynyújtás népszerűsítését, amelyet különféle tanfolyamokkal és közúti vizsgálatokkal végez. Sokan az utolsó pillanatra hagyták az autó téli gumicseréjét, bár a rendőrség nem szabhat ki büntetést, és nem is figyelmeztetheti az autóst, ha a járművén nincs téli gumi, baleset esetén azonban igencsak rosszul járhat. Útlefagyások nehezítették az autósok közlekedését a napokban, a reggeli órákban több baleset is történt. Sokan még mindig nyári gumival közlekednek, de a szerelőműhelyekben az látszik, hogy egyre többen cseréltetik le az autójuk abroncsait. Bár törvényi szankció nincs, rosszul járhat az autós, ha baleset esetén a szakértők azt állapítják meg, hogy nem az időjárásnak megfelelő gumi volt felszerelve az autójára. A szakértők azt javasolják, hogy a balesetek megelőzésének érdekében cseréljék le gumiabroncsaikat azok, akik még eddig nem tették meg. Pest megyei ápolás szakmai díjban részesült a SZEI vezető asszisztense, Bölcsföldi Tibornét Györgyikét, a SZEI vezető asszisztensét november 22-én a Magyar Egészségügyi Szakmai Kamara az egészségügyben végzett kimagasló szakmai tevékenysége elismeréséül, valamint a MESZK Pest megyei területi szervezetében végzett munkájáért Pest megyei ápolási szakmai díjjal tüntette ki. Bezárták a visegrádi fellegvárat a rossz időjárás miatt, a Pilisi parkerdő közleménye szerint. A kedvelt kirándulóhely újranyitásáról érdemes tájékozódni a parkerdő.hu oldalon. Adventi műsor indul a Rádió Szentendrén advent első vasárnapján délelőtt 10 és 11 óra között. A beszélgetések témája a karácsonyi várakozás és az ünneppel kapcsolatos bibliai témák lesznek 4 héten keresztül. A Rádió Szentendre elérhető az FM 91.6-os frekvencián, online és az IPTV-n keresztül is a helyi rádiók menüsor alatt. Vasárnaptól a Rádió Szentendre is ráhangolódik az ünnepekre Advent című műsorával, ahol a műsorvezető és lelkész vendégei bibliai történések alapján beszélgetnek a karácsony ünnepéről. Az Advent vasárnapjain fog szólni az Advent című műsorunk a Rádió Szentendrén, aminek a legfőbb célja az, hogy ugye karácsonykor középpontba kerül Jézus személye. Ugye a babát látjuk, a kisdedet, ami valóban megtörtént, na de itt korán sincs vége a történetnek, ezt taglaljuk egy kicsit lelkészekkel majd hétről hétre. Advent maga a várakozás. Ez az időszak sokak számára jelent megterhelő készülődést, hogy minden az elképzelt tervek szerint haladjon. A műsor külön célja, hogy egy egészen más megközelítésből vágjunk bele az ünnepi készülődésbe. Karácsonyra! Is. Mindenképp a Bibliából merítünk, és bibliai témákat fogunk feszegetni ezekkel a személyekkel, de megragadtam egy-egy témát, ami a karácsonyt azért általában körülöleli. Ez az ajándékozás, ami nagyon szépen és hangzatosan hangzik, na de hányszor voltunk már idegesek egy bevásárlóközpontban, hogy ő még kimaradna neki, mit vegyek, na neki biztos, hogy muszáj vennem valamit, de a valódi ajándékozás öröméről szeretnék beszélni. Szó lesz még Dávid személyéről. Ugye Jézus Krisztus 14. nemzetség Dávidtól számítva. Dávid egy nagyon-nagyon különleges és izgalmas személyiség a Bibliában, aki valahogy megtalálta azt a titkot, hogy a bűnei ellenére mindig jó helyzetbe került vissza. Ki nem hagyhatjuk a 4 hétből a szeretet témakörét. Olyan sokszor halljuk, hogy ne csak karácsonykor szeressük egymást. Na, erre is rákérdezek majd, hogy hogyan tudjuk ezt valóban megélni, és így cselekedni mással. Ezen kívül a karácsony lesz a záró témánk. Gyakran felmerülő kérdés, hogy adott műsorok milyen korosztályt céloznak meg. A december 3-án induló adventi adással kapcsolatban is erre voltunk kíváncsiak. Tudom, hogy elcsépelten hangzik az, hogy mindenkinek szól, de épp azért jöttek létre ezek a műsorok, hogy mindenkit meg tudjunk szólítani a Biblia tükrében. Az idős embert azért, hogy rájöjjön arra, hogy a Biblia az nem egy unalmas könyv. A fiatalt azért, hogy rájöjjön arra, hogy szinte mesébe illő történetek történnek. Egy ifjú fiút pedig azért, hogy egy akciófilm sem nyújt annyi izgalmat, mint a Biblia olvasása. Ezt szeretném egy kicsit továbbadni a
hallgatóknak, ha lehet nekem is egy ajándékom nekik. Minden vasárnap 10-től 11-ig lesz majd hallható a Rádió Szentendrén, és ebből pici részleteket fogunk kiragadni, így minden héten pár percet hallhatnak a műsorból, de a teljes adások mindig vasárnap 10-től 11-ig lesznek hallhatóak, és ne felejtsük el, ugye, hogy nem csak Szentendrén tudjuk hallgatni, hanem az IPTV-nek köszönhetően most már országosan elérhető a Rádió Szentendre, tehát aki csak teheti, hallgathat minket. December 3-ától a teljes adások vasárnaponként délelőtt 10 és 11 óra között hallhatók a Rádió Szentendrén. Hétköznap ezekből az adásokból hallhatnak összeállítást az FM 91.6-on. Végül a várható időjárásról. Pénteken változóan felhős, párás időre van kilátás. Reggel -1, délután +4 fok körül alakul a hőmérséklet. Adásunk végén következzenek legfontosabb híreink még egyszer. Különleges ünnep a Víradók napja. Az emberség, az emberi szolidaritás és a felebaráti szeretet ünnepe. A véradás nagyszerűsége az önzetlenségben és a szolidaritásban rejlik, abban, hogy erre a vére bármikor bárkinek szüksége lehet, és ez egyben bármikor és bárkinek az életét jelentheti. Szentendre is megemlékezett erről hétfőn a Városháza dísztermében. Pest megyei ápolás szakmai díjban részesült a SZEI vezető asszisztense, Bölcsföldi Tibornét Györgyikét, a SZEI vezető asszisztensét november 22-én a Magyar Egészségügyi Szakmai Kamara az egészségügyben végzett kimagasló szakmai tevékenysége elismeréséül, valamint a MESZK Pest megyei területi szervezetében végzett munkájáért Pest megyei ápolás szakmai díjat tüntette ki. Sokan az utolsó pillanatra hagyták az autó téli gumicseréjét, bár a rendőrség nem szabhat ki büntetést és nem is figyelmeztetheti az autóst, ha a járművén nincs téli gumi, baleset esetén azonban igencsak rosszul járhat. Útlefagyások nehezítették az autósok közlekedését a napokban, a reggeli órákban több baleset is történt. Adventi műsor indul a Rádió Szentendrén advent első vasárnapján délelőtt 10 és 11 óra között. A beszélgetések témája a karácsonyi várakozás és az ünneppel kapcsolatos bibliai témák lesznek 4 héten keresztül. A Rádió Szentendre elérhető az FM 91.6-os frekvencián, online és az IPTV-n keresztül is a helyi rádiók menüsor alatt. Önök a híradót látták, maradjanak velünk a továbbiakban is. Hamarosan a Fókuszban című magazinműsorunk következik, amiben a hétvégén nyíló Mikulás gyár szentendrei állomásáról készült beszélgetést nézhetik meg. Friss hírekkel legközelebb holnap este 7 órakor várjuk Önöket, már a Magyar Telekom IPTV hálózatán is. További híreinket keressék fel a tvszentendre.hu oldalt, ahol élőben nézhetik adásunkat. Ne felejtkezzenek el róla, hogy a Facebookon is csatlakozhatnak hozzánk. Már a munkatársaim nevében is megköszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!